Varga Attila vagyok, Six néven írtam az Indexre, állítólag véres tollal és rettegett tévékritikusként, de nem ezért vagyok itt, hanem azért, hogy a kedvenc könyvemről beszéljek, illetve arra a könyvről, ami leginkább hatott rám. James Ellroy krimiírónak az Amerikai Tabló című könyvéről van szó, ami egy 3 részes, hát trilógiának vagy könyvfilmnek is hívhatjuk, mert azóta már tovább írta, de eredetileg egy 3 részes regényfilmnek az első része. 1950-es évek végén vagyunk, 60-as évek elején az Egyesült Államokban, ahol 3 embernek a sorsán és szemén keresztül követjük végig azokat az éveket, amikben a disznóöbölbeli támadástól a Kennedy gyilkosságig sok minden belefért. Nem volt ez egy jó korszak az amerikai történelemnek, elég véres volt, és tele volt olyan szerencselovaggal, és tele volt, és nagyon-nagyon sok olyan ember volt, akiről később például JFK elterjedt, hogy mit tudom én, egy gáncs nélküli lovag volt, pedig sokkal árnyaltabb volt a figurája Kennedynek, ezt már azért lehet tudni. És erről eljátszott azzal a gondolat, hogy mi van akkor, hogyha vannak azok a szürke eminenciások, azok a talpas huszárok, vagy talpas jobbágyok tulajdonképpen a bűnözés világába, akik valahogy mindig belekerülnek azokba a szituációkba, amik egyébként később, tehát nem akkor, amikor ők belekerültek, hanem később kiderül, hogy mekkora hatással voltak a világ történelemre. Így az egyik rendőr, úgy volt rendőr, aki Howard Hughes milliárdosnak a személyes ilyen végrehajtó embere, belekeveredik a disznóöbölbeli partraszállásba, aztán utána a kontráktnak csempész fegyvert, és utána valahol közel lesz a Kennedy gyilkossághoz is. Az ex-FBI-os, akinek már teljesen tele van a töke azzal, ami az FBI-on belül történik, és hogy tulajdonképpen egy erőszakszervezetnek dolgozik, és koncepciós anyagokhoz állít össze lehallgatásokat. Ő is megpróbál a saját módszereivel tenni valamit ezzel ellen, és megint csak belekeveredik olyan dolgokba, amiben nem kellene. És ezeket szövi össze egy ilyen, vagy írja, vagy festi össze, vagy rajzolja, szövi teljesen mindegy olyan tablóvá valóban, ami az akkori Amerikáról tökéletes képet ad. És ahol ez az egész rám leginkább hatott az, hogy ahogy a nyelvet használja Ellroy. Én eredetileg olvastam először a könyvet, és ugye Hemingway mondta azt, hogy ő nem hisz a jelzőkbe és nem hisz a határozó szavakba sem túlságosan, és nem nagyon voltak melléknevek a mondataiba. Hát Ellroynál még kevesebb van, tehát egy, 600 oldalas könyvben szerintem szó szerint meg lehet számolni, hogy hány van benne. Elképesztő, olyan, mint egy géppuska, úgy lövi ki a szavakat, a mondatai ritkán hosszabbak 4 szónál, de annyira oda van mindegyik rakva, hogy valami elképesztő. Szerintem érdemes elolvasni, viszont az 50-es, 60-as évekről szól, nem politikailag korrekt, a MeToo mozgalom nem létezett, és a fekete életek nem nagyon számítottak. Ezt így előre mondom, mert nem angol kisasszonyoknak szól a könyv. James Ellroy, 2 Y vége, Amerikai Tabló, olvassák el, mert megéri. Varga Attila, Six voltam.